Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Egy második videó van a mai napra. Egy kis oktatóanyagot is gondoltam, hogy belecsempészünk a dologba. Nagyon gyakori kérdés, hogy hogyan lehet a legkönnyebben kivenni a kameleont. Tehát az a fő tanácsom, hogy ne féljünk tőle. Amikor pici kameleonokról beszélünk, azért nagyon gyakori, hogy ez a módszer nem annyira egyszerű, mert fújtat, meg kapkod. Én azt szoktam mondani, hogy ha félsz az állattól, hogy megcsíp, akkor vegyél fel valami kisebb kesztyűt. Na most itt Virgónál ez biztos, hogy nem lesz szükséges, mert ő már egy felnőtt, nagyon kiegyensúlyozott és egyébként is borzasztó barátságos állat. De ugyanezt a technikát javaslom akkor is, hogyha pici állatról, fújkálós, harapós állatról beszélünk, tehát ez a módja. A legfontosabb az az, hogy mindig alulról közelítünk hozzá, tehát általában már eleve rámászik a kezünkre ilyenkor. És hogyha mondjuk elkezd kapaszkodni, mint most, akkor se kezdjük el, hogy jaj, nem tudom kivenni. Ha fogja, tehát így a farkával rákapaszkodik, ami Virgóra nem is jellemző, akkor le kell hántani a kis farkát. Tehát nem kell félni, nem sérül meg. Ha szépen a kis farkát így lehántod az ágról, akkor itt teljesen könnyen kivehető. Tehát azért mondjuk a félősebb állatokra jellemző, hogy azonnal belekapaszkodik az ágakba. Viszont ezzel a módszerrel nyugodtan le lehet venni, és más módja nincs is, tehát ha ki szeretnénk venni, akkor azt ne feltétlen az állat irányítsa. Tehát ha te nem vagy határozott, akkor biztos, hogy még jobban menekülni fog egy pici és félős állat. Virgóval persze most könnyű dolgunk volt, mert ő már betanulta ezt a dolgot, meg egyébként is a nagy állatokra ez jellemző, hogy rohadt jó fejek is, és már maguktól kijönnek. Na menjek is, ha már. Köszi szépen a figyelmet, Virgóval ismét elköszönünk, sziasztok!